Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó, ahogy a címből is láthatjátok, egy készételkóstolós videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. A mai videót nem szponzorálta senki, támadt egy tök jó ötletem, ugyanis akik követik a Miket ettem videót és a csatornámat már régóta tudják, hogy én nem óckodom attól, hogy készételt vegyek és azt fogyasszak néha napján. Meg is vannak a kedvenc kész ételeim, legtöbbször általában a Lidlben szoktam vásárolni őket. Na de, van egyfajta készétel csoport, amit sose vettem még eddig. Ezek nem azok a kis picik, amiket szoktatok látni a Miket ettemben, azok a kis megmikrózható készételek, például székelykáposzta, babgulyásleves, gulyásleves, mert azokat nagyon-nagyon szeretem. És akkor jutott eszembe az, hogy mi lenne, hogyha kipróbálnám a másik fajta készételes verziót a Lidlben, ezeket a dobozos készételeket, amiből egyébként 4 fajta található. És pont jókor jött az ötlet, ugyanis mától volt akciós a Lidlben, és eredeti áron 1200 forint egy ilyen doboz kaja, de ma 800 forint volt mindegyik. 4 fajta van, de sajnos vagy az akció miatt, vagy készlethiány miatt az egyiket sajnos nem tudtam beszerezni, úgyhogy 4 helyett ma 3 fajtát fogunk megkóstolni ebben a videóban. Egyébként ami elfogyott, az az édes savanyú csirke, amire a legjobban kíváncsi lettem volna, de ezen kívül, ahogy láthatjátok, van még itt 3 fajta étel, lesz itt egy paradicsomos tészta, szalámival és gombával, lesz itt egy csőben sült brokkoli sonkával, és nem utolsó sorban lesz itt egy sertéshúspogácsa, gombás szósszal és burgonyapürével. Alapáron 1200 forintok ezek az ételek, most azt gondolom, hogy 800 forintért mindenképpen megéri kipróbálni őket. Ami nekem fontos egy kész ételnél, hogy ne kelljen vele bajlódni, csak melegíteni kelljen. Nekem nagyon fontos az, amikor kész ételt veszek, hogy olyat vegyek mondjuk, amit ritkán eszek, mert hogy amúgy nem szoktam főzni olyat, mert senki nem szereti, és magam miatt meg nem fogok, és akkor olyanokat választok. Úgyhogy nekem ez a 3-as kombó, ez itt teljesen megfelel, mert egyik sem olyan kaja, amit minden nap szoktam készíteni, kivéve a paradicsomos tészta, de hogy ez a szalámis és gombás verzió, ez még nekem újdonság. Ami tetszik a termékekben, hogy mindegyik egységesen 400 grammos, nagyon-nagyon szépen vannak dekorálva, elvileg azt kapjuk, ami a dobozon van, és itt láthatjátok is, hogy hogy néz ki még elkészítés előtt. És itt az elején már láthatjátok is, hogy bizony ezeket nem lehet egyből fogyasztani, mert egy kicsit meg kell melegíteni, de ebből a 3-ból 2 is van olyan, amit meg kell sütni. Szóval vagy megmikrózzátok 600 watton 5 percig, vagy pedig berakjátok a sütőbe 20 percre, ezt döntsétek el. Nyilván, ha munkahelyre vesztek ilyet, akkor egyszerűbb megmikrózni, de ha időtökben beletelik, akkor 20 percig bedobjátok a sütőbe, és addig mehettek a dolgotokra. Kalória szempontjából a paradicsomos tésztában egy ilyen dobozban 625 kalória van, a rakott burgonyában 454 kalória található, és a sertéshús pogácsákban pedig 100 g-ban 124 kalória. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem, meg fogom most mind a 3 ételt kóstolni, pontozok, és megmondom nektek, hogy ajánlom-e vagy sem. Én itt közben úgy döntöttem, hogy sütőben fogom elkészíteni az ételek nagy részét, úgyhogy nyitom is ki. Az első ételünk egy paradicsomos paszta. Leszedem róla a fóliát, és meg is mutatom nektek, hogy hogy néz ki. Itt van a paradicsomos paszta, de majd akkor lesz érdekes, amikor már megsült. Úgyhogy mehet is a sütőbe 190 fokon 20 percre. De 2 legyet ütünk egy csapásra, és mellé fogom berakni szintén ezt a másik ételt, ami egy rakott krumpli brokkolival és sonkával. Ezt is 190 fokon kell sütni 20 percig, úgyhogy mehetnek is besülni.
Amíg sül a paradicsomos tésztánk és a rakott krumplink, addig meg fogjuk kóstolni az első alanyunkat, aki nem más, mint ez a nagyon fincsi tál, mert ahogy láthatjátok, itt nem írja azt, hogy sütni kell, elég csak mikrózni, úgyhogy 600 watton 5 percig fogom mikrózni. Gombás szószos, tört krumplis és húspogácsás étel. Így néz ki. Nézzük milyen. 5 perc múlva, Tali. Meg is érkezett az első ételünk, ami nem más lesz, mint ez a kis húspogácsa, gombamártással és krumplipürével. Picit tovább volt bent a mikróban, mint 5 perc, mondjuk olyan 6 percet, úgyhogy kóstoljuk is meg, hogy milyen. Elkészült az ételünk, jól átmelegedett, úgyhogy szerintem teszteljük is le, hogy milyen. Nézzük először a krumplit, picit túl melegedett. Egyébként olyan feelingje van ennek a tálnak, mint hogyha egy ilyen közétkezhetési konyhán lennénk, ami így előre van porciózva, de inkább az amerikai filmekben szoktam látni ilyen jellegűt, mert ugye nálunk azért nincs ilyen szépen tálalva. Na nézzük is meg a krumplit, hogy milyen, és mennyi köze van a krumplihoz. A krumpli, biztos vagyok benne, hogy porból készült, vagy van benne valami furcsa, de hogy ez nem krumpli, hanem por, ez 100%, és szerintem egyszer ettem még tínédzser koromban porból készült krumplit, de azóta se hiányolom, úgyhogy számomra a krumpli az ehetetlen, de talán még a hús megmenti ezt a mai ebédet. Mondjuk nézzük a gombaszószt, jó? Nem tudom, hogy mennyire látjátok. Sok gomba van benne, amit én nem szeretek, és egy pita nagy fasírt, ami nem akar lejönni a helyéről. Jó, nézzük a szószt. Nem szeretem a gombát, és nem szeretem a gombaszószt, de megkóstolom. Nagyon-nagyon sós. Csiperke gomba van benne. Nekem ez sajnos nem jön be. Nagyon hagymás, sós, amivel nem szoktam enni. Nincs miért hasonlítanom, és akkor nézzük a húsét. Azért remélem a többi étel nem ilyen lesz. Mutatom nektek, így néz ki. Ugye sertéshúsból van. Megmondom az őszintét, tudjátok, nem nagyon vagyok válogatós. Nagyon-nagyon szeretek kombinálni ízeket, és megeszem a maradékot 2-3 naposan is. És szeretek olcsón kihozni finom, egyszerű ételeket, de ez a kaja 1100 forintot számomra biztos nem érne meg, de még 800-at sem. Mert konkrétan a krumpli ehetetlen, a húsi annyira mű és annyira rossz ízű, hogy ez a gombaszósz lehet, hogy ezt próbálja elfedni, de hogy a gombaszósz is lehetetlen számomra. Ez az az étel, amiért azt mondom, hogy a 800 forint is nagyon-nagyon sok volt, mert én 800 forintból sokkal finomabbat tudnék itthon készíteni, és ha még azt nézzük, hogy esetleg valaki egy ilyet el akar készíteni otthon, mert mondjuk megkívánja, és nem akar adni érte 800 forintot, akkor ez az az étel, amit készítsen nyugodtan otthon magadnak, mert hogy ettől biztosan finomabb lesz, amit te csinálsz. Hússal önmagával nem is lenne gondom, mert nagy dologra nem számítottam, de hogy nagyon-nagyon érződik ez a mű íze, ez az ilyen kisütős, mirelítő húspogácsa íz, és egyébként meg nincs is jó íze. Úgyhogy számomra ez a kaja az 5-ből 1 pontot fog kapni. Meglátjuk, hogy esetleg a többieknek ízleni fog-e, de én ma ezt sajnos így tudom értékelni, mert nekem ez abszolút nem az ízlésvilágom, de nyitott vagyok új ízek felé, viszont nem jó az íze, úgyhogy sajnálom. Nekem ez most nem jött be. Elkészült a második ételünk, ez a paradicsomos tészta, ami sütőben sült a leírtak szerint, és elvileg gomba és szalámi van benne, az illata nagyon-nagyon kecsegtető. Nézzük meg, hogy milyen az íze. 3 étel közül talán ennek az ízvilága az, ami leginkább közel áll hozzám, mert imádom a tésztás ételeket, és imádom, ha paradicsommal van kombinálva, és kifejezetten pluszpont, hogyha kerül bele még egy kis hús. Maga a szalámi az, hogy ilyen tésztával van párosítva, nekem picit szokatlan, mert én inkább akkor sonkával szoktam, vagy darált hússal, de természetesen, hogyha nagyon jól van elkészítve, és egy nagyon karakteres szalámit raktak bele, akkor kisülhet ez nagyon jól is, ugyanis én is szoktam
a kolbászos tésztaverziót elkészíteni, és fenomenális. Nagyon-nagyon jól néz ki ez az adag. Van rajta bőven sajt, ahogy látom. Azt nem derült ki, hogy ez milyen tészta, de hogy szalámi, és ebben is csiperke gomba lesz, és összesen 625 kalória, ami nem kevés, valljuk be, de én most ezt szintén csak kóstolni fogom, hogy maradjon hely a harmadik ételünknek is. Na, akkor nézzük is, meghoztam egy tiszta villát, hogy semmiképpen ne érződjön az előző kajának az ízvilága. Jó meleg, pici kis aranyos tészták vannak benne. Kóstolunk! Egyébként ne karika szalámi képzeljétek el, hanem ilyen kis kockára van vágva, ez egy ilyen vastagabb szalámi. Nem is hasonlítanám egyébként szalámihoz, mert én a szalámira mindig, tudjátok, arra vékony szeletes szalámira asszociálok. Ez egy ilyen jobbfajta, ilyen kis kolbászszerűség. Inkább kolbásznak mondanám, de egyelőre működik így az ízvilág nagyon. Egyébként itt a Lidlben lehet kapni többféle paradicsomos tésztát. Van az a kis dobozos fajta, ami egy ilyen penne, darált hússal és sajttal, szintén egy nagyon jó kombináció, az csak mikrózni kell, viszont az árban 900 forint körül mozog, kisebb adag, mint ez. Van egy nagyon jó alternatíva, és azt azért nem is hoztam el ebbe a videóba, mert nem ez a kiszerelésű. A 800 g-os bolonyait tudjátok megvásárolni itt a Lidlbe készen. Egy ilyen fólia tálba van, és csak be kell rakni a sütőbe, és megsütitek, 1500 forint, nagyon kiadós. Szóval, hogyha választanom kellene, még mindig azt jobban megvenném, de hogy 800 forintért meg, ha egyedül eszed, bőven jól laksz vele, és nézzük meg a gombát is. A tészta amúgy totálisan át van főve, nem kemény. A paradicsomos szósz pedig kellően jó, és meg van sütve benne a zöldség, tehát hogy nem csak olyan totyogós, hanem olyan picit egy ilyen kis lecsós ízvilágra emlékeztet engem a kolbász meg a paradicsom darabkák miatt, és keresem a gombát, amiből is van benne, így itt van a gomba, és megkóstolom így egy utolsó falatot ebből az ételből. Talán nekem egy picit sótlan, de nekem egyébként minden sótlan. Hibát nem találok benne. 800 forintot megért? Szerintem igen. Egyszer mindenképpen próbáljátok ki, ha nem tettétek, csalódni nem fogtok benne, nagyon jó ízű, abszolút nem érződik rajta, hogy ilyen műíze lenne, vagy tartósítószer íze, szerintem finom, és azért adok most rá 5 pontot, mert ez az én ízvilágom és nagyon ízlik, de nem kizárt, hogy a következő is 5 pontot fog kapni, ha ugyanilyen finom lesz, úgyhogy nézzük is meg az utolsó ételünket. Készült, és megsült az utolsó ételünk. Egy picit oda is kormolt, úgy látom, ez a kaja. Na, hát vagy kifolyt belőle valami. Mindjárt megnézzük közelebbről. Amit szintén sütőben sütöttem 20 percig, 190 fokon. Kóstolunk. Az utolsó ételünk pedig nem más, mint rakott burgonya brokkolival és sonkával. Na nézzük is meg, jó meleg még, de cuki, ilyen pici krumplik vannak benne. Sajt bőven van rajta, ilyen pici krumplikák, ilyen kis mini. Itt a sonka és a brokkoli. Ez nagyon-nagyon tejszínes lesz brokkoli. Igen, ez a nagyon tejszínes kaja. Na de nem finnyáskodunk, kóstolunk. Nézzük is meg egybe, hogy néz ki és milyen. Azért sok brokkoli nem nagyon van benne, de mindegy, csak legyen már finom. Hát, ha ilyen magyaros ízvilágú rakott krumplira vágytok, akkor ezt ne vegyétek meg. Ellenben, ha egy tejszíntől tocsogós ételre, akkor igen. Aki szereti a tejszínt, annak ez nagyon jó hír. Aki kevésbé szereti, annak nem jó hír. Magával, a sonkával és a brokkolival nincs bajom, mert nagyon-nagyon jó ízű. És a krumpli is úgy látom, hogy eléggé meg van főve. Rengeteg benne a sajt, és rengeteg benne a tejszín. Magának a krumplinak és a brokkolinak szinte elveszi az egész ízét, és én jobb szeretem, hogyha egy picit olyan sültesebb, olyan picit szárazabb, és én annyira nem is szeretem ezt a tejszínes brokkolis dolgot.
De a videó kedvéért úgy gondoltam, hogy megveszem, mert hogy nem szoktam ilyet senni, és hát most akkor kipróbálom, és biztos majd fogok készíteni ilyet, de nem fogok, mert egyébként 454 kalória van ebben a 400 g-ban, ami valljuk be nem sok, de én inkább akkor fogom, és lesütöm egy tepsibe a krumplit brokkolival, és egy pici naturjoghurttal, vagy valami kis könnyebb dolgot rakok rá, de én úgy sültesebben, tudjátok, jobban szeretem. Én erre most adnék egy 4 pontot, mert annyira nem volt ez rossz egyébként, és szerintem amit tudtak, kihoztak belőle. Én ezt most elfogyasztom, úgyhogy ennyi lett volna mára ez a videó. Ha tetszett nektek, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Írjátok meg kommentben, hogy a 3 étel közül ti mit kóstoltatok már, és hogyha igen, akkor melyik volt a kedvencetek. Találkozunk egy következő videóban. Legyen szép napotok, sziasztok!